Az István a királyban nem, de Luc Besson filmekben láthattunk olyat, hogy a szereplők felfutnak falakon, átugrálnak tetőkön, és aztán szaltóznak egyet a betonon. És ez nem filmtrükk, hanem egy kultikus sport, a parkour, vagyis szabadfutás. Abban, hogy ennyire népszerű, komoly szerepe van Luc Bessonnak, és nem csak, hogy vannak magyar követői a sportágnak, már világelsők is vagyunk benne. Besson arról is híres, hogy mindig megtalálja a legfurcsább figurákat. Így tűnt fel filmjeiben ez az izmos pókember David Bell. Tulajdonképpen ő a szabadfutás feltalálója. Ha hosszabb idő után most kapnának kedvet a mozgáshoz, ne azzal kezdjenek, amit a sportág magyar követőitől fognak most látni. Ha csak nincs körülbelül 7-8 évnyi szertornász múltjuk. A szabadfutásban az az igazán izgalmas, ahogyan ez a kultúra is folyamatosan változik. Kérdés, hogy mersz-e mást és máshogy csinálni, mint a többiek, és hogy meddig tudod tágítani a határokat. Pepe, akkor ugorj le, és gurulj el, és aztán fuss tovább. Világviszonylatban is egyedülálló fiatalokat láthatunk. A 2 héttel ezelőtt megrendezett berlini világbajnokságon egyikük 25 induló közül ezüstérmes lett, a csapat pedig egy bronzot és egy ezüstöt hozott el a nemzetközi mezőnyben. Világelsők vagyunk a szabad futásnak, a parkournak nevezett sportágban, mégsem tudunk eleget róla, de nem csoda, ha agyon is hallgatjuk a nem kevéssé veszélyes extrém tornát és a fiatalok sikereit. Nyilván van benne rengeteg vakmerőség, anélkül nem is lehetne elkezdeni ezt a sportot, de pont ez a lényege, ez a szabadság, ami a kaszkadőröknek annyira nincs meg a tornászoknak meg pláne nincs meg, hogy ott vannak bent egy terembe, szabályok közé vannak zárva, oda mászunk fel, ahova szeretnénk, és tulajdonképpen annyi mindent megláthatunk, amit mások nem nézhetnek meg. Bátorság, jó szándék, help az életért, egyenlő esélyt mindenkinek, vágom a lényegét. Akkor tehát haladjunk step by step, tyúk lépésben. Aki tornaórán kikerült a zsámolyt, ugrás helyett, az különösen figyeljen. A tigris bukfencet tekintsük alapvetésnek. Csavart, tripla szaltó faltól falig. Mindez a legjobb 6 emelet magasban biztosító kötél nélkül. Röviden a parkour az akadályok gyors és gördülékeny leküzdése futás közben. Ha kunsztokat hajtasz végre közben, az már freerunning. Egy igazi szabad futó azonban óvatos duhaj. Egy parkouros nem attól parkouros, hogy magasról ugrál. Egy parkouros nem vakmerő. Megfontolt, tisztában van a saját képességeivel, és tudja, hogy mit csinál. Ez jellemző Norbira is, aki elsők között kezdte el alig 5 éve, miután versenyszerűen szertornázott 7 évig. Az is a célom, hogy megtudjam, hogy a saját képességeimnek hol van a határa. Erre mindig is kíváncsi voltam, hogy mi az, amit még meg tudok csinálni, és állandóan le akarom győzni a saját testemet. Tulajdonképpen a sportnak a szellemisége nagyon hasonlít a keleti harcművészetekhez. Magyarán a szabad futás nem egy divatos jelenség, hanem az elme fejlődése. Egyébként a többi csapattag is valamit sportolt versenyszerűen. Ki 9 évig úszott, ki pedig tornázott, mountainbikeozott, tehát minden gyanunk beigazolódott, hogy feltétel a kidolgozott izomzat és kockahas. Én már vagy 20 éve, hogy a francia David Bell először futkározott háztetőkön, falakon a városi dzsungelben. Luc Besson által jegyzett látványos akció jeleneteinek azóta is állandó szereplője a Yamakasi klán, vagy éppen David Bell, a parkourosok atyja. Nem szoktunk azért mindig tetőre mászni, és tulajdonképpen olyan helyekre mászunk fel akkor is, amiről azért tudjuk, hogy nem fog leomlani. Az ugrások nagy része, maga a 80%-a fejben dől el. Hogyha valaki úgy érzi, hogy nem tudja megugrani, akkor ne is próbálja meg. Azt tartják, aki extrém sportol, annak buli az élete. Nem kell annyit edzenie, izzadnia, és még menő is. De ez a parkourosokra nem igaz. Először is tornaterembe járnak, hogy kigyakorolják a mozdulatokat, ugrásokat a biztonságos szivacsgödörben, és csak utána mennek a betonra. Én nem, megmondom őszintén, nem merném azt megcsinálni, hogy egy 15 méteres emeletről egy 10 méteresre leugranak egy szaltóra. Nem merném megcsinálni, és szerintem tornászok közül is nagyon sokan nem mernék megcsinálni. Ha baleset történik, akkor se csüggednek, mint ahogy Norbi is a törött karjával versenyzett a berlini világbajnokságon is. 3 éve megállás nélkül ugráltunk arra a fára, és soha nem tört le egyik se, és pont annál az ugrásnál átugrottam,
letört az ág, vele együtt estem le én is a földre, és így ráestem a csuklómra, és elrepett, meg kificamodott. A berlini ezüstökért, bronzokért a kis magyar csapat nagyon megküzdött, hiszen edzői kontroll nélkül saját magukra hagyatkozva tanultak meg mindent. Magyarországon edzője sincs a sportágnak. Tulajdonképpen filmekből és a világhálón található töménytelen videókból lestek el mindent, és gyakoroltak ki metrón, játszótéren és az utcán is. Moziba láttam először így a Pókember című filmet, és akkor úgy eldöntöttem, hogy hát akkor kezdjünk el komolyabban foglalkozni vele. Elkezdtem így lent játszótéren ugrándozni, itt-ott, aztán így elkezdtem interneten keresgélni videókat. Mindig is volt bennem egy kicsi ilyen feltűnési viszketegség, hogy szerettek azért olyanokat csinálni, amit más emberek nem tudnak, hogy ezzel bebizonyítsam, hogy én ebben, amit csinálok, ebben jobb vagyok, mint az átlagember. Későn, de csatlakozott a többiekhez Ábel, aki amúgy 9-szeres judó magyar bajnok volt, de mára ő is a parkour bűveletében ugrál, nem kis sikerrel. Ő lett ezüstérmes az idei világbajnokságon. Épp ma lett 18 éves. Szerinte a provokáción és a némi magamutogatáson túl azért minden utcai szabadfutó szeretné elérni azt a bizonyos állapotot, amikor teljesen ura a saját mozgásának és a térnek is, amiben mozog. Szeretem azt, amikor mondjuk 3 alkalommal az embernek 2 alkalommal jó formában, és érzi azt a mozgásán, hogy ilyen folyékony, meg ilyen könnyed, és ez annyira jó érzés. Cselekedve gondolkozz, habozás nélkül. Annyira nem menő, mint aminek látszik. Meg nem is azért csináljuk, hogy menő legyen. Tehát végső soron a parkour nem a trükközésről szól, hanem a haladásról. Folyékonynak lenni, mint a víz, megállás, megtorpanás nélkül haladni. Az illegalitás akkor jön elő, amikor olyan helyekre mászunk fel, ahol nem lenne szabad. Tegyük fel egy éjszakai edzés keretein belül, amikor kimegyünk egy háztetőre, akkor oda leülünk, elkezdünk beszélgetni, elgondolkozunk mindenféle dologról, elmélkedünk a sportról, és utána elkezdünk ugrálni. Tulajdonképpen megnézzünk olyan dolgokat, amiket más nem nagyon tud. Emlékeznek még a Forrest Gump végére? Önöknek is az a kedvenc részük, miután Forrest 3 évig futott, és a végén csak annyit mond, hogy picit elfáradtam, hazamegyek. Nos, a parkouros fiúk még csak most kezdik.